Csabi, jöjjön, törölj el a táblát. Törölj el a táblát. A dolgozatot akar írni? Hol a kréta? Nincs kréta. Hogy járjál? Jelentéskére? Az osztályszám 15. Csoport 15, és hiányzik, hogy hívják ezt a kis szűkét aztán? Henny, igen, és hiányzik. Nagy bombák. Tehát akkor jelenték. Tóth Henny. Tehát akkor... Igen, volt lepke. Nem volt. Talán ő is fogják. Nem tudom, fiam. Mondod, hogy tudta, de... Összegyújt sajnos a fekete, Ez nem igaz, mert ez az első. dolgoztatok elég? Nekem sincs. Na hát ez még egy-egyes sajnálom. Az enyém. Na kérjem, most már ne játszódjunk a helyzetre. Kié? Enyém. Hát ez az. De miért? Úgy csináltam, hogy... Csabi, ez egy egyes. Magyarázd meg. Hát azért, mert a tanáró így mutatta, hogy nincs. Nem értem a logikát. Hát akkor... Ennyi. Ez egy egyes. Ne, tanárnő. Ez egy egyes. Tiltakozó. Ez Na szóval, javítottam a dolgozatokat, sajnos túl sok estek, ötös lett, sokan kaptak ötöst, ezért nem írjuk be. Hegyes lett volna beír. Hegyes lett volna. Négyeset nem hiszem el, tanárnő, ötös. Tanárnő javított dolgozatokat, és szeretek nem. Na, aggódjanak fiaim, és miért nem írjuk be? Mert mi sikerült. Majd még írunk még egy dolgozatot. Nehogy már jól legyen. Valami jó nehetet, amire biztos egyest fognak kapni. És majd a kettőt együtt összeadjuk, és az átlagot pedig majd együtt. De ezt most még nem lehet beírni. Mert hogy jobb fiam, ne feleség. Mert kapsz egy egyes dolgozatot, akkor. Tehát akkor, hányadika van ma? Csabi, jöjjön már! Már.